Na szóval, sziasztok srácok! Ebben a mai videóban egy Minecraft házat fogunk építeni. Na vágjunk is bele! Szóval ez lesz a házunk alapja, és az alapanyagokat mindjárt meg is fogom venni hozzá. Na szóval az anyagokat meg is vettem hozzá, szóval vágjunk bele. Na szóval itt egy kicsikét felgyorsítottam a videót, mert szerintem elég unalmas lenne nézni, hogy építek, meg rombolok. Itt viszont egy kicsikét meg fogom vágni a videót, és ti majd csak a végét fogjátok látni a háznak. One eternity later. Na hát szóval srácok, készen is lenne a mai házunk, szerintem elég jól sikerült. De a holnapi napon is fogok csinálni egy videót, szóval holnap találkozunk.